Sziasztok! Szeretném kiegészíteni az előző videómat. Ott a napozószerekről beszéltem, és elmondtam nektek, hogy az Európai Unióban előírás az, hogy a napozószerekbe 30% titánium-dioxidot vagy más mechanikai pigmentet kell elhelyezni, ami azonban káros az egészségre. Azt szeretném még elmondani ezzel kapcsolatban, hogy az Európai Uniós előírások alapból nem rosszak. Van egy Cosmos Natural nevű minősítő szervezet, ez egy természetes kozmetikumokat minősítő szabvány. Az internetről olvasom föl nektek, megtaláljátok ti is. Cosmos Natural, ezt kell beírni. Tehát egy természetes kozmetikumokat minősítő szabvány, amely garantálja, hogy a termékekben használt összetevők nem tartalmaznak génmódosított szerkezeteket, parabéneket és legtöbb olajszármazékot. Ez a minősítés azt jelenti, hogy a termék megfelel a Cosmos szabványnak, de nem feltétlenül tartalmazza a szükséges minimum mennyiségű organikus összetevőket ahhoz, hogy a Cosmos Organic címet kapja. Tehát kétféle minősítést adnak, Cosmos Natural és Cosmos Organic minősítést. Szoktátok kérdezni tőlem, hogy mi a különbség a biokozmetikumok és a naturkozmetikumok között. Na most itt a válasz. Tehát a Cosmos Natur minősítés, a naturkozmetikumok minősítése, amely mentes a génmódosított összetevőktől, parabénektől és a legtöbb olajszármazéktól. Aztán van a Cosmos Organic, ez biokozmetikumok minősítése, amelyben a termékben használt mezőgazdasági összetevők legalább 95%-a organikus, és legalább 20% az összetevők teljes tömegéből. Mindkét minősítés garantálja a tiszta és fenntartható kozmetikum gyártását, amely az emberi egészségre és a környezetre a lehető legkevesebb károsító. Ez az európai standard egységesíti az európai bizonyítványok, természetes és biokozmetikumok terén megkövetelt előírásait. Itt vannak különböző minősítő logók. Próbáltam már megmutatni ezt a kamerába, mert valamiért mindig leállt a felvétel, úgyhogy már többször próbálkoztam. Nem nagyon látszanak, de ha beütöd az internetre azt, hogy Cosmos Natural, akkor megtalálod a logókat is, érdemes megnézni, mert tudom, hogy mindig elcsábultok a drogériákban, és megvesztek mindenféle kenceficét. Azt azért nézzétek meg, hogy van-e ilyen Cosmos Natural vagy Cosmos Organic minősítése, mert azért található, a saját márkás termékek között is található ilyen, a különböző drogériákban, de a multiknál is. És ha már elcsábultok, akkor inkább azokat vegyétek meg. De a kozmetikába azért kell eljönni, mert nem kell kísérletezned, tehát itt én már tudom, amikor kezelem a bőrödet, akkor látom, hogy mire van szüksége otthon. Nem kell megvenned 85 félét, mire az egyik beválik. Az Ilcsivel dolgozom, azt tudjátok. Most az Ilcsin ezt meg tudom mutatni, ott van a Cosmos Natural, és egyébként ez a logó, ez a BDIH, ez a német minősítő szervezetnek a logója. Nagyon szigorúak az előírások, minden egyes terméket minősített az Ilcsi, és nem csak egy-egy termék van minősítve, hanem az összes. Már úgy jönnek ki az új termékek is, hogy megvan rájuk a minősítő engedély. Az előállítás is nagyon szigorúan szabályozott, ellenőrzött, tehát ilyen hivatalszerűen, hatóságszerűen, meglepetésszerűen lecsaphatnak a gyártásra.
úgyhogy nem lehet akármit bele kotyvasztani ezekbe a krémekbe. Másrészt az Ilcsi a legmodernebb gyógyszergyártáshoz szükséges gépsort vásárolta meg. Vákuumban készülnek a krémek, a flakonok is vákuumban vannak, kinyomós szerkezetben, nem kell bele tapicskolni, tehát teljesen steril, maga a vákuum garantálja az eltarthatóságát, tehát ebben nincs baktérium, nem tud belemenni. A tartósítószerek teljesen természetesek, A-vitamin, E-vitamin, szalicil, amit ugye beleteszünk a befőttbe is. Szóval semmi káros hatása nincs egyetlen egy összetevőnek sem. Annyira ellenőrzött a maga növénytermesztésnek a folyamata is az Ilcsinek a bioültetvényein, hogy a trágyáról is minősítő bizonyítványt kell bemutatni, hogy a trágya nem műtrágya, hanem natur trágya, tehát a tehénből jött ki. Erről is külön papírt kell beszerezni. És a legalapvetőbb termesztési folyamatoktól a gyártási folyamatokon keresztül, magán az alkalmazáson keresztül megkímél téged ez a termék minden káros mellékhatástól. Azt szeretném még elmondani, hogy láttam egy kozmetikai cégnek a reklámját, aki úgy reklámozza magát, egy színésznő játsza el, hogy a hazai itthon főzött minősítetlen, ellenőrizetlen, otthon kotyvasztott krém ellentéteként megbízható és nagyon szuper, és benne van 600 hatóanyag. Hát nem, ugye nem lehet másikat szapulni, úgyhogy nem írták rá, hogy ez Ilcsi nénire vonatkozik, hanem Marika néni volt ráírva a lábasra, amiben a színésznő belejtette néha a rágóját. Hát szeretném elmondani, hogy az Ilcsi az egyáltalán nem ilyen, nem is volt ilyen sohasem. Ilcsi néni soha nem ejtette bele a rágóját, nem lekozmált bödönben főzte a krémet, de azóta, a Ilcsi néni konyhája óta ezek a krémek óriásit fejlődtek, a legmodernebb biofejlesztéseken mentek keresztül, a legmodernebb, a legdivatosabb, a leghatékonyabb hatóanyagokat tartalmazzák, az őssejtől kezdve a peptidekig, a retinálig, a szkvalánig, a legfejlettebb hatóanyagokat tartalmazzák az Ilcsi krémek olyan formában, amik legjobban illeszkednek a bőr szerkezetéhez, illetve a bőr működéséhez. Ezek a termékek valóban 60 éve léteznek, nem mindegyik, ugye vannak új termékek, mindig vannak új termékek, de maga az alap, a technológia 60 éves, az igaz. De ez nem azt jelenti, hogy elavult, hanem azt jelenti, hogy hagyománya van ezeknek a termékeknek, és 60 éve kiszolgálják a kozmetikusokat és a vendégeket, és nagyon-nagyon hatékonyak, és semmiféle káros mellékhatásuk nincs. Én ezért is merem használni ezeket a termékeket, mert én elhiszem, hogy vannak mindenféle hiper-szuper krémek, hatóanyagok, de nem mernék mindenféle terméket rákenni a vendég bőrére. Én ennél lelkiismeretesen vagyok, szóval nem biztos, hogy jól tudnék aludni, hogyha olyan dolgokat kennék az emberre, amit nem tudom, hogy igazán mit fog csinálni a bőrével.
Nem tudom, hogy mennyit ártanak a különböző tartósítószerek, illatanyagok, szilikonok, amiket beletesznek azért, hogy szépen csillogjon a krém. Én ennél lelkiismeretesebb vagyok, úgyhogy most szombaton is el fogok menni egy képzésre. Hiába vagyok több mint 30 éve kozmetikus. Már nem is tudom hány éve vagyok referencia kozmetikus. 2005-től kezdve, tehát az azt jelenti, hogy 20 éve referencia kozmetikus vagyok. Azt se hamarkodtam el, körülnéztem a piacon, úgyhogy tudom, hogy miről beszélek, hogy milyen termékek vannak, hogy arról miket mondanak, hogy azt kik terjesztik, igazából nem tudják, mi van benne, csak el akarják adni a terméket. Én átgondolom, hogy mi az, amit használjak, mi az, amit az élő bőrre tegyek, és az élő emberbe vele dolgozzak tulajdonképpen, mert ahogy mondtam nektek, a bőrünk az egy élő szerkezet, nem lehet akármit megcsinálni vele. A gépeimet is úgy válogattam össze, hogy kizárt dolog, hogy bármiféle káros hatást tegyek a bőrödre. A saját bőrömre sem teszek semmiféle káros hatást, mert én vagyok a kísérleti nyúl. Én vagyok az első, aki kipróbálja a termékeket, aki kipróbálja a gépeket, és ha megéget a gép, akkor engem éget meg először. Ne tudjátok meg, hogy félek tőle, hogy nehogy égessen a gép, ha új gépet veszek, nehogy valami rossz dolgot csináljak vele, és az összes funkcióját a minimumtól a maximumig végigpróbálom, mielőtt egy vendéghez hozzáérnék egy géppel. Úgyhogy biztosak lehettek benne, hogy nem mernék olyat csinálni senkivel, ami megégetné a bőrét. Hallottam újabban információt arról, hogy vannak olyan orvosi gépek, most nem akarom részletezni, amik égetnek, orvosnál is égetnek, és aztán vagy lesz per belőle, vagy nem lesz per belőle. Szóval én idáig nem merészkednék. Én szeretem azt, hogyha biztonságos eljárásokkal dolgozom, ezért meg sem veszek olyan gépet, ami ne lenne biztonságos. Az az első, hogy utána nézek, hogy milyen hatásmechanizmuson működik, mit tud elérni, milyen hatást tud gyakorolni a gép a bőrre, illetve mi az, amit biztos nem tud megtenni az a gép, mert eleve úgy csinálták, hogy nem égethet meg az a gép. És azután pedig, amikor már megvan, akkor elkezdtem magamat kezelni vele, hogyha éget, akkor engem égessen. Mert más embernek nem okozok semmi pénzért sem sérülést. Ez 100%, tehát ez az alap, amit én elhatároztam, és nincs az a pénz, amiért én ilyen határokat átlépnék. Szóval ezt szerettem volna nektek elmondani, és kiegészíteni az előző videót, hogy én egyáltalán nem akarom szidni az Európai Uniós előírásokat, próbálnak szabályozni jó szándékkal. Én nem hiszek az összeesküvés elméletekben. Én úgy gondolom, hogy jó irányba akarják vinni a szabályozásokat, már csak azért is, mert olyan dömping van a kozmetikai szerek, a kozmetikumok, a mindenféle kencefincék területén, hogy abban valamiféle szabályozásnak igenis
helye van, kell, hogy legyen szabályozás, szóval ti se szidjátok az uniós szabályozásokat. Igaz, hogy vannak néha melléfogások, és időbe telik, amíg azt kijavítják, amíg azt korrigálják, de azok a szabályozások, amik léteznek, a biztonságra törekszenek, és valamiféle rendszerezésre törekednek, és a csalások, a visszaélések visszaszorítására törekszenek ezek a szabályozások, de ugye bármit szabályozunk, vannak kiskapuk, főleg a magyar ember nagyon leleményes, úgyhogy vannak olyan kozmetikumok, kozmetikai termékcsaládok, amik egy-két terméket Cosmos Naturálban minősítenek, majd úgy hirdetik az egész márkájukat, mint hogy biominősített márka. Ezt ne higgyétek el, minden egyes terméket külön kell biominősíteni, és minden egyes termékre csak úgy lehet rátenni a biominősítő logót, ha az ellenőrzés megtörtént. Úgyhogy ez nem egy ilyen társasjáték vagy szórakozás, ezt komolyan lehet venni, és ajánlom nektek is, hogy ezt vegyétek komolyan, és úgy hívják a Facebook csoportomat, hogy nyugtató rozácea terápia, keressétek meg a Facebookon, nagyon sok hasznos információt találtok, megtaláljátok ezeket a minősítő szervezeteket is, a logót, a leírást, írtam egy hosszú bejegyzést ezzel kapcsolatban, megtaláljátok a Facebook csoportomban, várlak oda titeket szeretettel. Valamint még egyszer azt szeretném elmondani, hogy ne sajnáld az idődet, a pénzedet a kozmetikustól, mert nem az a baj, ha valami drága, hanem az a baj, hogyha nem éri meg. Na most, ha te olyan krémekre költesz, ami nem éri meg, akkor az a drága. Nem az, hogyha a szakembernek kikéred a tanácsát, és célirányosan veszed meg azt, amire neked szükséged van. Köszönöm, hogy meghallgattatok, remélem, hogy hasznosak voltak az információk, és keressétek a Facebook csoportomat, nyugtató rozácea terápia, a gyulladásra és rozáceára hajlamos bőrök kezelését is nagyon szépen meg tudom oldani. Várlak szeretettel a Facebook csoportomba és a kozmetikába is Budaörsön. Keressetek! Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!